Halló, sziasztok! Szép napot minden magyarnak határa innen és túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával, Magyarország legkomolyabb világgazdasági és kriptohíradója. Nézzük is, jövök a Joe Rogan Trumpos interjúval, ugyebár, mert hát az összes magyar youtuber olyan lusta fasz, hogy én, ahogy néztem, senki semmit nem szinkronizált magyarul belőle. Úgyhogy hozom is a részleteket, meglátjuk meddig bírom, egy csomó részletet lehetne hozni belőle, meglátjuk meddig tart, vagy meddig bírom ma. Azt mondja, hogy kezdjük is az első részlet, a választási csalásokról nézzük. Azt mondja, hogy ez 2.22-ig fog menni elvileg. Első alkalommal ugyebár nyertem, második alkalommal ott még jobban teljesítettem, még több szavazatot kaptam. És most harmadszor indulok a választáson. És ez ugyebár mennyire érdekes, hihetetlen szit, hogy soha nem írnak rólam semmilyen jó történetet, ugyebár itt a médiába. Csak rossz sajtót kapok folyamatosan. És ki is mondom, hogy bár sokkal egyszerűbb, hogyha demokrata az ember, vagy hát démonokrata. Én ezt a demokratát én démonokratának fogom fordítani, mert hát tudjuk, hogy miket csinálnak ugyebár. Meg ez egynapos demokrácia, meg blablabla. Úgyhogy mondja is, hogy ha démonokrata lennék, akkor sokkal több jó sajtót kapnék a média, akkor jobb dolgokat írna rólam, sokkal pozitívabbakat helyeslít Joe Rogan is. Yes. No, it's a creepy, corrupt business. Igen, ez egy elég förtelmes, korrupt üzlet. The media, to a large extent, acts as a propaganda. A média a legnagyobb része ugyebár csak propagandagyár. A démonokrata pártnak a propaganda gyára a médiának a nagy része. It's not even believable. És ez szinte hihetetlen, mondja Trump. It's bizarre to watch. Hát Joe Rogan mondja, hogy hát ez végülis hihető, ezt tudjuk, hogy ez van, csak hát elég bizarr dolog. Most young people, I think, are aware of it. És szerintem a legtöbb fiatal ezzel már tisztában van, hogy bár a nyugati média vagy démonokrata média csak a propagandát nyomatja. Most boomers still unfortunately read the newspapers. De hát sajnos a boomerek, a 60-70 évesek, azoknak a nagy része sajnos még mai napig ugyebár démonokrata médiák által kiadott újságokat olvas. Meg a CNN-nek hisz, meg ilyenek a legnagyobb démonokrata propaganda csatorna. De ugyebár egyre fiatal, egyre több a fiatal, úgyhogy lassan ez majd át fog alakulni. Igen, és vagy a Joe Rogan, hogy de ez az internet miatt van szerintem. Mert az interneten ugyebár olyan információkat olyan információkkal lehet hozzájutni, amit sehol máshol nem talál meg az ember. The Russiagate hoax, all these different things. És az People hoax, Russiagate hoax, mindenféle propagandák mennek itt ugyebár nyugati médiába. Amit mindent próbálnak rád varni, ugyebár, hogy mert te vagy itt a főgonosz, meg minden. Ez egy egyértelmű, ugyebár terelés arról, amit te valójában mondasz, annak az ellenkezőjét próbálják behazudni, meg eladni a démonokrata médiákba. Mint itt a vérfürdővel jönnek elő, meg ilyenek. The auto industry, it's a bloodbath because Japan and amikor ugyebár kiemelik abból, hogy Trump mesélt az autóiparból, hogy tiszta vérfürdő már kb. Idézőjelbe az autóipar, hogy Kína mit csinál itt, ugyebár gyártja az olcsó autót, nyugatiak meg nem tudják eladni, meg támadóvá mozgatnak meg minden. Erre mondta ő, hogy ez egy vérfürdő szinte, idézőjelbe. China are taking our auto, and I said, it's a bloodbath. They said, he used the word bloodbath. És akkor jön a démonokrata média, ugyebár jaj, hát azt a szót használta, hogy vérfürdő, hát akkor mossuk bele mindenbe, állítsuk be úgy, hogy ő az ördög, meg kimondta azt a szót, hogy vérfürdő. És pontosan így van, igen, szörnyű dolgokat csinálnak. De pontosan ez a probléma a propagandával. Mert hogy a kontextusból kiemelik, ugyebár mond valamit az ember, azt akkor rávarják, eladják, hogy tök mást mondott. Kiemelnek egy szót, azt mellé tesznek még kitalált történeteket, és akkor eladják, hogy az ellenkezőjét mondta az ember. Végső soron ugyebár tönkreteszik a saját szavahihetőségüket, mert ugyebár csak propagandákkal jönnek. És az emberek manapság már nem is akarnak ilyen démonokrata média csatornákat, kormánymédiát, meg akármit hallgatni.
that they've done that, and they Mert látják, hogy a média mit csinál, ugyebár csak hazudozik össze-vissza propagandákkal, recognize what's going on. és felismerik, hogy mi történik a valóságban, Feel insulted. és ízultálva érzik magukat, ugyebár, hogy felháborítja őket, hogy a szemükbe hazudnak a mindenféle hírügynökségek. Their intelligence is Well, getting look at the insulted. ratings. Yes. You know, shows like yours. És akkor nézzük meg a ratingeket, mindegy, hogy kire mennyien szavaznak, vagy stb. Very smart and tall, Baron, right? And he knows all about you. He knows about guys I never heard of. He said, Dad, you don't know how big they are. They're big. You know, És ami Barronről beszél, hogy az is mondja, hogy hogy nem tudod, hogy mekkorák ezek a médiacégek. how big. I said, who the hell is he? Like Ross. I did. He said, Dad, he's a great guy. I mean, guys that are doing. It's a whole new world out there. It's a different world, and You know, És már teljesen új világ van, már átalakul az egész világ. I'm on TikTok now. Most már Trump is mondja, nekem is van már még TikTok csatornám is. congratulations. And I've done really well. No, but Gratulálok, és akkor tök jó vagy a TikTok csatornám. crazy. Have you seen the numbers? De ugyebár a legőrültebb dolog, hogy mi láttad a számokat, hogy billiós számok vannak, ugyebár hát aki magyarul nem tudja, az nézze meg a milliárd szó, miért csak Európában létezik kis videót, hanem valaki nem érti, hogy mit jelent a billió, meg milliárd, az miért csak itt van ilyen parasztvakításnak. Billions of hits. It's I'm crazy. sure. Ugyebár több billiós nézettsége van a TikToknak. Hát a TikTok az meg ugyebár nyomja mindenkinek, mikor alszik, akkor is nyomja kb. Egymás után a visítós videókat reggeltől estig. Minden hülyeségnek úgy mutatják, mint a 10-szer annyian megnézték volna, mint amennyien valójában. It's a wild And application. I've done A TikTok igen, az egy vad applikáció. up 30 points. A Republican is always down 30 with young people. És általában a republikánusok, azok a fiatalok körében nem szoktak népszerűek lenni, még 30 ponttal alul szoktak teljesíteni. Én meg itt most, hogy TikTokon is fent vagyok, már 30 ponttal fölé teljesítek, vagy még jobban szeretnek a fiatalok. I'm plus 30. And I'm on TikTok. I think young It's had a huge people, impact. young people are rejecting a lot of this. A hatalmas igen hatása van ennek, mert hogy mondja Joe Rogan is, hogy a fiatalok Woke bullshit. elutasítják ezt a vókos bullshitet, ugyebár amivel drémonokat, a propagandákat, LMBTQXYZ propaganda, meg a védjük a klímát, miközben csak az autógyáros haverjainknak a zsebét akarjuk tömni, blablablákat. Young they people are. are tired of being yelled at and scolded. They're Az emberek meg a fiatalok már unják, hogy ordítoznak velük, meg hogy próbálják kioktatni őket. tired of these people that they think are mentally ill, telling them what the moral standards of És ugyebár ezek a mentálisan, agyilag sérült démonokrata politikusokra fel vannak már háborodni, azok akarják kioktatni őket, hogy kell helyesen viselkedni, ezek a beteg emberek próbálnak okoskodni. society should be today. People are upset. It's Az emberek fel vannak háborodva, igen. There's a big difference now, but even in just a couple of years, És most már nagy különbség van, de még csak az elmúlt pár évet nézzük is. I was shaking hands with people. They're young people. The rebels are Egy csomó fiatal jött hozzám is már kezet fogni az utóbbi években, és mondja Joe Rogan is, hát igen, mert a lázadók azok republikánusok, ugyebár jobboldaliak. Republicans now. They're like, you want to Yeah, be a I never rebel, thought you of want to that. be I think punk you're rock, you want to like Yeah. buck Hogyha lázadó akarsz lenni, vagy punk akarsz lenni, the system, you're a conservative now. hogyha ugyebár azt akarod, hogy bassza meg a rendszer, akkor te konzervatív oldalra tartozol, a republikánus oldalra. That's how crazy. And then the liberals are now pro És a liberálisok, meg ugyebár a démonokrata liberáliusok, silencing criticists. ők ugyebár most cenzúráznak, meg börtönbe zárják, aki bármi rosszat szól bárki másról, ha nekik épp nem tetszik. They're pro censorship online. A interneten cenzúráznak mindent, ugyebár kitörlik, ami kellemetlen az ő propagandájuk számára, az igazságnak azt a részét. They're talking They about come after regulating free speech. Arról beszélnek, hogy majd szabályozzák ugyebár a szólásszabadságot, hogy nehogy aztán az ő propagandájukon túl az igazság másik fele is mehessen. They're regulating the First Amendment. It's bananas to watch. Az alkotmányt is ugyebár, az alkotmánnyal szembe csinálnák mind ezeket, hát ez már tiszta őrültség, hogy milyen irányba mennek. So they come after their political opponent. Well, Meg hát ugyebár itt Trumpot is ugyebár 28 perrel vádolják, meg minden. I got more guys. I always say, you know, I kid, but I'm not kidding.
I've been investigated more than Alphonse Capone. He was the És mondja is Trump, hogy hát figyeljetek már, hát engem is, mint Al Capone, több bűnesetbe vagy akármibe nyomoznak utánam, mint Al Capone után nyomoztak annó. meanest of them all. He'd kill you in 2 seconds if he didn't like you, right? Miközben meg Al Capone ugyebár 2 másodperc alatt megöletett bárkit, hogyha nem tetszett neki. I've been under investigation more than Alphonse És Capone. ellenem több pert indítanak, mint annó Al Capone ellen. Only because it's political opponents. Csak azért, mert ugyebár politikailag az ellenfelük vagyok. I've won. I won És megnyertem, a big case in Florida. most is Floridában is megnyertem egy nagy pert, I'm winning the other stuff. a többit is megnyerem. You win, but you know what they did? They did something De that's tudjátok, hogy mit csináltak? only done in third world countries. Csak olyan dolgot csináltak, amit csak harmadik világbeli országokban szokás csinálni, They came after their political opponent. Yes. I could hogy már saját politikai ellenfelüknek neki mentek azzal, hogy elkezdik mindenféle bíróságra citálni. put crooked Hillary in jail. Well, not only És mondja ő is, hogy bár én is akár Hillaryt is börtönbe zárhatnám, ez majd lesz a következő videóban, mert ugyebár hát neki is véletlenül 56 közeli barátja lett öngyilkos, ugyebár Hillary Clintonnak annó, amikor elkezdtek nyomozni utána, kiderültek az igazság, azt inkább megöletett mindenkit a CIA-vel, csak ez nem fújták fel annyira, mint amikor Trump kidobáltatta vagy Trump már, amikor Putyin kidobáltatta Oroszországba az embereket az ablakon. Ugyanaz a sztori megy nyugaton is, tömeggyilkosok ott is a nagy politikusok. that, but they're weaponizing it by saying that that's what you're going to do once Oh, you yeah, get in yeah. office. És ugye már ráadásul mondja Joe Rogan is, hogy azt próbál, ezeket a feltevéseket próbálják eladni, hogy ha Trumpra szavaznak, akkor majd ez lesz, meg az lesz, meg ilyen rossz lesz, meg olyan rossz lesz, jönnek itt a kitalációkkal. By ignoring what they're doing right now. És ugye már figyelmen kívül hagyva azt, hogy ő maguk, a démonokraták mit csinálnak most jelenleg. It's I crazy. heard Ez it. őrület. Somebody was defending me today. They said, no, that's És engem is mondja Trump, és engem is próbált ma valaki pont megvédeni, és azt mondta, hogy they said that's what you're doing to him. They're going, he's gonna put us in jail. He's gonna invest. és akkor mondják ugyebár, hogy jaj, mert ha Trumpot megszavazzátok, börtönbe fog tenni minket, meg minden, bla bla bla. This is what you're That's doing. what you're doing to him. Yeah. Tehát és mondják, hát ezt ti csináljátok, a démonokraták csinálják, ezt azt próbálják rákenni másra. A lot of people say, will you do that? Will Egy csomóan kérdezik, hogy én is ezt fogom-e csinálni, hogyha hatalomra kerülök. you do that to him? To them, if you win, you know, the presidency has tremendous power. Mert hát ugyebár elnöknek hatalmas hatalma van, óriási hatalma van. I could have put crooked Hillary. I in jail. respected that. És ő is mondja, hogy ezt az őrült Hillary-t, tömeggyilkos Hillary Clintont, az börtönbe zárhatta volna simán. You didn't, because what you said was it would be bad for the country. És ugyebár azért nem zártad börtönbe, mert azt mondtad, hogy rosszat tett volna az ország számára. Hát ugyebár, ha kiderült volna, hogy a másik elnök jelölt a démonokraták oldalán az egy tömeggyilkos, akkor nem vetett volna jó fint az USA-ra. Oh, I couldn't even imagine you have, first of all, Secretary of State, but more importantly, the wife of the President of the United States of America going into jail. Ugyebár hát igen, és akkor nem lehetett ezt így, nem lehetett börtönbe zárni, mert hát milyen rossz fényt vetett volna, hogyha az ex-elnöknek, Bill Clintonnak a feleségét börtönbe zárták volna, ami egy tömeggyilkos. Ha mennyi tömeggyilkosodok, csak egy másodpercig belemutatok, de ez külön videó lesz, majd tessék, itt van Hillary Clinton. 56 barátom követette véletlenül öngyilkosságot, csak hogy tudjuk mi a helyzet, ez következő videóban lesz majd részletesebben, na nézzük tovább. And if you ever saw when I'd say something about her, they'd all say, I didn't say it, I never said it. They say, lock her up, and I'd always go, És mindenki mondta, hogy de zárd már börtönbe Hillary-t. take it easy, just relax, we're gonna win this thing, take it easy, take it easy. Én meg mondtam, hogy jó, csak nyugival, megnyerjük így is úgyis a választást, nyugodjon le mindenki. And I'm telling you, I kept it down, just the opposite. Now they say, És ugye már pont én nem akartam börtönbe, én mondtam, hogy csituljon már mindenki, ne zárjuk már börtönbe, most meg azt akarják eladni, hogy én akarok börtönbe zárni mindenkit, mikor még a tömeggyilkos Hillary-t se zártam börtönbe. well, Trump wanted to put her in jail. No, I saved her Épp, hogy megmentettem going to jail. a börtöntől, hogy ne kelljen börtönbe mennie. They had more stuff on her. And Annyi vád lett volna ellene, meg bizonyíték, hogy valami hihetetlen. Comey had it, because when Comey got up, and he stupidly, because he's a stupid guy too, he goes, he's a stupid son of a bitch. Valami Kobiról is beszél, az is egy hülye balfasz. He got up, Joe, he got up, and instead of saying she's innocent of all charges, És az is, jaj, mert az a Kobi az talán az ügyész volt, vagy valami, aki tisztára mosta a tömeggyilkos Hillary-t, mondta, hogy jaj, hát és egy vádpontba se bűnös ugyebár. he went over each charge
And each charge was a killer. És végigment minden egyes vádponton, és mindig vádpontban benne volt, hogy Hillary egy gyilkos. And you go, and as far as her doing this, she's innocent. And this, És így végig mondogatta a bíró, hogy és végigolvasta az egészet, hogy ezzel a bűnponttal, vádponttal kapcsolatban nem bűnös, azzal nem bűnös, azzal nem bűnös. only an unfair prosecutor would go, but every time you heard these charges, they sounded so bad. They were bad. Hát ugye már amikor hallgatta az ember ezeket a vádpontokat, ezek szörnyűek voltak, tényleg azok voltak. And all it was is he wanted more airtime. És csak azért ugyebár, mert többet akart a tévébe lenni, azért végig olvasott mindent szépen lassan. He would have gone up and said, I've thoroughly investigated Hillary Clinton and she's done nothing. Mert ugyebár mehetett volna úgy is, hogy megvizsgáltuk a teljes esetet, és akkor semmiben nem bűnös. De ő egyesével bemondta, hogy itt se tömeggyilkos, meg ott se. We feel is wrong. It would have ended. Instead, he wanted to be up there because he's a Jó, igen, PR elnyújtotta az egész, He's a hog. mert PR reklámozni akarta magát, nyújtotta itt az egész sztorit. Let's go through and you know what he had? They had a huge problem because FBI is great. De nagy problémájuk volt, mert az FBI az csodálatos. People there, not the top people, the people. Az átlag FBI-os dolgozók, nem annak a vezetői az FBI-nak, az igazgatók, meg ilyenek az átlag FBI-osok. The real people. The A valódi emberek, that work there. It's like the real akik dolgoznak is ugyebár. generals that I told you about that defeated ISIS in record time. Mint az erről is mondott azelőtt példát, hogy valami tábornokról, vagy akármiről, generálisról, hogy ők is az ISIS-t, hogy ugyebár Afganisztánban ott is nem akarták, el akarták nyújtani, hogy 10-20 évig menjen a háború, oda ment Trump, és akkor hát miért nem lehet ezt lerendezni, nem lehet ez hamarabb, hát mi az, hogy évekig fogunk itt a keskepásztorokkal háborúzni. Azt mondta neki a tábornok, hogy hát de persze, hát egy-két hét alatt valami simán le tudjuk győzni őket, csak hát felülről a parancsadémonokraták azt mondták, hogy nem szabad gyorsan befejezni a háborút, mert ugyebár jó pénz van benne. FBI guys are great. I'll bet De az FBI-osok visszatérve jó fickók. I'd be at 95% in the FBI. I bet that's right. Underneath. Yeah. És szerintem igen, a FBI 95%-a az rendben van. And so here's the thing. So he goes with Hillary, and instead of just saying, he goes through each. Jó, most visszatér megint Hillaryre, hogy egyesével felolvasták az összes vádpontot. Sounds terrible because And it's this is associated before her I with got, those charges. Don't forget this before. Jó, na most már mindjárt lekeveri erről a sztoriról itt Joe Rogan. Out there. Right. Now he was trying to protect her, but he did her a great disservice. Because he wanted attention. He was stupid. So I want to talk about 2020 because you said Na, de a 2020-as választásokról beszéljünk. over and over again that you were robbed. Mert hogy ugyebár egy csomószor újra és újra elismételtet, hogy elcsalták tőle a választást 2020-ban. Yeah, totally. What? Teljes mértékben. How do you think you were robbed? Everybody always Hogy mi alapján gondolod, hogy ellopták a választást? cuts you off. I'm gonna They allow. do. Well, they don't. Mindenki kivág, senki nem hagyja, ugyebár egyik média se, hogy elmond a véleményed, én most hagyom úgy, hogy mondd el, mi alapján szerinted. Not only cut you off. Well, what I'd rather do is we'll do it another time, and I would bring in papers that you would not believe. So many different papers. Hát el sem tudnád tenni, annyi papír van erről az egészről, That election was so crooked. It hogy mennyire el volt csalva már a 2020-as választás is. was the most crooked election. Okay, but give me some examples of Jó, de adjál már akkor példákat, konkrét példákat, Well, néhányat. let's start Okay. with the top and the easy one. Kezdjük a plafonon és a könnyűekkel. They were supposed to get legislative approval to do the things they did, and they didn't get it. In many cases, they didn't get it. what things? Itt is, hogy valami jogilag, milyen dolgokkal kapcsolatban, hogy valami olyan dolgokat csinálhassak, vagy ne csinálhassak, de ez nem mondott semmi konkrétumot Trump, úgyhogy kérdez vissza Joe Rogan, hogy de milyen dolgokra gondolsz, mik azok a dolgok? Anything. When they Legislative made, approval like of- for extensions of the voting, Bármi, például a szavazatoknak a kiterjesztése. for voting earlier, for this, Right. for all the Például, hogy korábban is lehessen szavazni. different things. By law, they Egy csomó ilyen hasonló dolgot akartak törvénybe iktatni. get legislative approvals. You don't have to go any further than that. If you take a look at Wisconsin, És nem kell tovább menni, nézzük meg mondjuk konkrétan Wisconsin-t. they virtually admitted that the election was rigged. Végülis virtuálisan beismerte Wisconsin, hogy ugye már a választások azok el voltak csalva. Robbed and stolen. They wouldn't give access in certain areas to the ballots because the És a szavazó urnákhoz adott területeken nem is hagynak még mai napig se hozzáférni. ballots weren't signed.
They were Mert hogy ugye alá se írták ott a szavazólapokat, olyanokat dobáltak be, hogy a démonokraták el tudják csalni a választásokat. originals. They were. We could go into this stuff. We could go into the ballot. Belemehetnénk itt a részletekbe. So we could go into the overall. Az urnás részbe is belemehetünk, meg az egészbe is belemehetünk. Give you another Are one. you gonna present Adok egy újabb példát. Na de már Joe Rogan kérdez, hogy Well, this let me- ever? valaha ezt nyilvánosságra fogod hozni? Like, do you think like? Let me just give you one Okay, more go ahead. before. Hát először hagyd mondjak még egy példát. 51 intelligence agents 51 titkos szolgálati ember vagy ügynök jött azzal, hogy that the laptop was from Russia. It turned out to be totally false. valami Oroszországból származott valami laptop, kiderült, hogy ez teljes mértékben hazugság. 51 former intelligence agents, They right? say that made. 50, ugye már 51 ex-CIA-s. I don't believe it's this much, but it doesn't have to. I won by like. I lost by like. Na de itt a lényeg. They say I lost, Joe. They say I lost by 22,000. Azt mondják, hogy 22 000 szavazattal vesztettem ugyebár a 330 milliós Amerikába. 22 000 szavazatot tudtak, annyit tudtak épp, hogy összemanipulálni titokba a háttérbe a démonokraták, hogy elcsalják maguknak 4 éve a választást, mikor azt is Trump nyerte. That's like 1/10 of 1% less. Ez kb. Egy tizede az 1%-nak, vagy ez nagyon kevés. Than that. It's a tiny little. Nagyon kis pici. 22,000 votes spread 22 000 That's szavazat. spread over this period. So, 51 intelligence agents lied. Szóval 51 titkos ügynök hazudott, They ugyebár. lied. They lied. They knew it was. It was Hunter's. Tudták, hogy hazugság volt. It was from his bed. It was Hunter's laptop. Ez Hunter neki a fiának volt a laptopja, He said it was created by Russia. és azt mondták, hogy jaj, hát azt Oroszország csinált ott a dolgokat rajta. Russia. It was the Russian hacks. Ez volt ugyebár az oroszországos mese, amit próbált itt nyomni a démonokrata média propaganda. The hoax was a big hoax. It was all a big hoax. So Well, that's they clear. did- Hát egy nagy átverés volt az egész. That's one example. Well, That is a but good that's a example. big example. Na, de vagy és Zsorga, igen, na ez egy jó példa, mondjuk. But they say it made a 17-point difference. That's a big example, but that's only one. And you De can ez go csak into egy. ballots De where belemehetünk a szavazóurnákba, wouldn't give you access to amihez nem hagynak hozzáférni ugyebár. the ballots. You could go into the ballot harvesting. You could go into $500 million for the lockboxes. But just in terms of Hát mindenféle amerikai 500 millió dolláros elzárt pénzeket, meg stb. Említgeti, ilyen háttérsztorikat. so there's two things, right? There's the Szóval két dolog van, mondja így Joe Rogan. Egyszer az oroszországos mese, Russia hoax. There's the collusion with Russia that was never proven, hogy ugye összecsaptunk Oroszországgal, ami soha nem történt meg. right? That's Well, one. no, it was proven it didn't happen. Right, Nem, hogy nem történt meg, még be is bizonyították, hogy ez nem történt meg. right. But they talked about it on But it took television. 2.5 years to prove. But not only that, És 2,5 évük volt, hogy ugyebár there bebizonyítsák, was a constant narrative on television. de nem is az a lényeg ugyebár, hogy egy hazugságot, hanem folyamatosan ezt tolták, hogy Trump meg így, meg úgy, meg az oroszok milyen rossz, meg stb. Mikor az elejétől kezdve tudták, hogy egy nagybüdös hazug propaganda az egész, de azért 2 évig nyomták a tévébe, hogy rémizgessék a népet vele a hazugsággal. So that's a constant narrative that gets into people's minds. Ez egy olyan narratíva, egy propaganda, ami beleég az embereknek az agyába, ha 2 évig nyomják a hazugságot a szemükbe. Especially low information people that just watch the news, Főleg a jogászoknak, akik figyelték a híreket, that you're in collusion with Russia. So that's one. hogy te Oroszországgal milyen kapcsolataid vannak, meg blablabla ment ez a mese. So that changes the narrative. And then you have the 51 former intelligence agents that work with the original Twitter and get them Aztán volt ugyebár az 51 ex-CIA-s ügynök, aki a Twitterrel dolgozott, meg a Twitter cenzúrázták, meg stb. Még annó. to remove links. You can't share it on DMs. You cannot share that story. They swept that story because they said it was Russian disinformation. Mert ugyebár mikor valóságot meg a Twitteren annó, hát a Twittert, FBI, CIA, ezt is mindenki cenzúrázta. Ja, vagy hát jó, ezek nem is CIA-sek, mert ezek házon belüliek, országon belüliek, a Twittert azt a FBI cenzúrázta, amíg Ilonát nem vette, aztán most már nem X. Most már szabadon mehet mindenféle valóság rajta, nem csak a nyugati démonokraták propagandája. És igen, aztán jött az 51 FBI-os ügynök is.
even though they knew it was not. 100%. És amíg kitörölték az igazságnak azt a részét a Twitterről, tudták, hogy az tényleg az igazság, de hát ugyebár ki kellett törölniük, cenzúrázni kellett. So that's two examples. Na itt már van 2 példánk, That are real examples. amik valódi példák. Anyone who considers himself a legitimate, objective, Na most bárki, aki egy értelmes, tényalapú megfigyelőként nézi a világot, observer of American politics. vagyis az amerikai politikát, So if you really want the best person to win, you would want és hogyha tényleg azt akarja az ember, hogy a legjobb politikus nyerjen, people to not lie. akkor alapvetően legalább annyit elvárna az ember, a szavazó, ugyebár az átlag ember, hogy ne hazudjanak a szemébe. And the only reason why they got away with this lie was És amiért túl tudtak menni, ugyebár, hát el tudtak menekülni ezzel a hazugsággal, hogy még mindig tudnak hazudozni, még senki nem olvasta a fejükre. because they continually labeled you as this horrible threat to Az azért van, mert ugye folyamatosan azt a címkét aggatták rád, hogy jaj, tehát te egy szörnyű fenyegetés vagy, meg olyan vagy a démonokráciára, mint Hitler. democracy and Hitler. They kept saying you're going to be a dictator, ignoring the fact that És ugye már azt próbálták eladni, hogy jaj, te majd ők úgy találták ki, hogy te majd diktátor leszel, figyelmen kívül hagyva azt a tényt, you weren't a dictator for the 4 years. hogy amikor 4 évig te már voltál amerikai elnök, hát egyáltalán nem voltál diktátor, de mondjuk most ugye már el akarják adni itt a démonok propagandába, hogy most majd az leszel hirtelen. When you're actually the president. Amikor valójában pont az ellentéte voltál, nem hogy diktátor voltál, hanem pont, hogy nem voltál diktátor, de ezek a hülyék meg bemesélik, ugyebár itt a népnek próbálják eladni a propagandájukat. I was actually the opposite of a dictator. I was a very straight guy. Pont az ellentéte voltam, ugye pont egyenes ember vagyok. Én is ezt mondom Trumpról, tök jó fej Trump, mert legalább ő őszinte, úgy őszinte, ahogy én. Néha hülyeségeket mond meg, ez az az, mert vannak tényleg nagyon hülye gondolatai, meg nagyon szar üzletei, gagyi óriás házakat épít, amire semmi szükség, már csődbe vitt egy párat, de legalább őszinte. Look, those 3 things, you take those 3 things. Each one of them by themselves causes the result to be different. És vegyük ezt az előző 3 dolgot, amit említettünk. Bármelyik, ugyebár, hogyha nem manipulálták, vagy nem hazudtak volna éveken át, hogy én így olyan orosz barát vagyok, meg blablabla, bla, bla, ha ezeket nem tolták volna, bármelyik egy apró kis változás, és bármelyiket nem csinálták volna, már rögtön ugyebár nyertem volna 4 And éve then is. you can go into 100 other things. És több 100 ugyanilyen témába bele lehet menni, mint ez a 3 volt most, amiről beszéltünk. Nobody. We can't have corrupt elections and we can't have open borders. We need És bár nem lehet korrupt választásunk, meg nem tarthatjuk nyitva a határokat. you need to have a country. You need borders. Ha egy országot akarsz, akkor kell, hogy határai legyenek annak. You need fair elections. Fair választások kell, hogy legyenek. And I'll tell you the other thing you need. És elmondom, hogy mire van még szükség. You need a free and fair press. One of the, Egy szabad és nyílt sajtóra, ugyebár nem csak ilyen propaganda gyára, mint amit a démonokraták nyomatnak. things I like about doing a show like this. Can you imagine? És az egyik dolog, amit szeretek ezzel a showműsorral kapcsolatban, hogy eljöttem ide hozzád, és ugyebár nyíltan itt szabadon lehet beszélni, el tudnád képzelni Kamalát? Doing the show? Hogy eljönne ide hozzád Kamala? I could imagine her She'd doing be the show. laying. She I'd be was laying El tudnám képzelni, on the floor. She was supposed to do it, and then she might still wasn't do it, gonna and és el kéne, hogy jöjjön, és remélem, hogy el is fog I jönni, hope she does. She's not gonna I do will talk to her like a human being. mert én úgy beszélnék vele, mint egy emberrel. I will try Emberi to have a lényel. conversation An with her. interview with you. I hope she does because it would be a mess. Trump meg reméli, hogy jaj, nem jönne el Kamala, mert hát laying on the tiszta, floor, comatose. tiszta szégyen lenne, ha eljönne ide, itt feküdne itt a földön kb. You'd be saying, call in the medics. I think A orvost kéne hívni, ugyebár, hogyha itt a valóságról kéne beszélnie Kamalának Joe Rogannel. we'd have a fine conversation. I think I'd be able to talk to her. De Joe Rogan mondja, hogy szerintem azért jó beszélgetés lenne. I wouldn't try to interview her. I'd just try to have a conversation with her. Nem interjút akarnék készíteni vele, csak egy általános beszélgetést, beszélgetni szeretnék Kamalával, And hopefully get to know her as a human being. és megpróbálnék rájönni, hogy emberi lény szempontból ki ez az asszony. That was my goal, having her on. Ezért szerettem volna ugyebár meghívni, hogy jöjjön elő is beszélgetni itt hozzám. To get her to express herself just Hogy fejezze ki saját magát, as I don't know if these úgy, ahogy most te is itt mondod a magadét,
I don't think these formats are good. I don't think that Szerintem ezek a formátumok se jók, a módja ennek az egésznek. two people. First of all, I hate the idea of the presidential debates because I A vitákról beszél, hogy az elnöki vitákról, hogy utálja az egészet, hate the idea of a time limitation on complex mert ideas. ha komplex témákról kell beszélgetni, akkor nem lehet az, hogy csak 1 percig beszélhetsz róla, vagy 2-ig, hogy időkorlát van. Also, you have to break. I think you have to have the debates though. Right, but the way they do the debates, I think, is the wrong way to do it. I think they should have. Trump is mondja, hogy rendbe kéne tenni igen az elnöki vitákat. Talán nekem is olyan kis videóm is az elnöki vitákról. Azt mondja, hogy Joe Rogan is igen, Conversation. I think hogy szerinte az elnöki vitáknak egy beszélgetésnek kellene lenniük. you and Kamala, you sit across the table Te és Kamala leülnétek egymással szembe egy asztalhoz, with no one in the room but the two of you. úgy, hogy senki más nem lenne, semmi interjús, meg semmi ember nem lenne ott, csak ti ketten. Of course, you're not going to shout at each other. Of course, you're not Well, going to you insult may. each other. Természetesen nem, de nem ordibálnátok egymásra, meg semmi. I mean, it may get. They used to do Hopefully it it that way. wouldn't, but that would be the way to do it. They And used Ja, de szerintem így kellene valahogy csinálni az elnöki vitákat. Do it that way. to They put always. cameras on you with no one interfering. Jó, egyszer ez az egyik része, és akkor azt mondja, hogy 40, ja, még egy 10 másodperc. With checking whether or not it's factual, especially when it's biased. És ugyebár senki nem lenne harmadik fél a szobába, aki ellenőrizgetné közben, hogy igazat mond-e az egyik ember, vagy nem, meg ráadásul nem lenne az is And szétmanipulálva, they checked you all those times, and they didn't check her with clearly things that were inaccurate. mert ugyebár ez is úgy volt, hogy amit te mondtál, azt mindennek utána néztek, azt gyorsan bemondták, hogy jaj, hát ez nem így van, meg az nem úgy van. Mikor Kamala meg ömlött belőle a hazugság, meg az össze-vissza tudatlan beszéd, ezt semminek nem néztek utána, amit Kamala mondott, ugyebár így van szétmanipulálva egyik oldalról. Aztán 2 része van még ennek, 2:32:05-től, ott is van egy perces rész. Azt mondja, hogy pillanat, befagyott, lehet újra kell majd indítani. 2:32:05. Jó, igen. Hát ennél azért visszább. 32:05. Na nézzük ezt a részt. Those are two huge ones. So And what can be done? Elon Musk. I think he said it publicly. I hope he did because I would. Szóval Elon Musk szerintem ő nyilvánosan mondta, vagy igen, szerintem nyilvánosan, mert nagyon okos ember. Want to be the one, but he's a really smart guy, and he's a very good guy with computers, right? És ebben nagyon ért a számítógépekhez. You'd say He's one of the smartest people alive. Any Joe Rogan is mondja, hogy igen, a mai élő emberek közül az egyik legokosabb, vagy legintelligensebb Elon Musk. buddy that can land that Yeah. 20-story building Ugyebár az a 20 emeletes épületnyi rakétát hogy and visszahozta, perfect and boom. While he's doing Starlink, while And he's while doing he's stuff, talking, miközben még a Starlinket is while csinálja, he owns Twitter. And Yeah. then meg a Twitteren is reggeltől estig, agrees to Starlink. osztogat twitteket, meg minden, And tweets 100 times a day. és naponta 100 Twitter üzenetet is megoszt, vagy X üzenetet. He's an amazing guy. Igen, ő egy fantasztikus ember. Yeah. He said to me that unless És ő is azt mondta nekem, you have paper ballots, hogy ha csak nincsenek papír alapú szavazások, it can never be an honest election. az soha nem lehet őszinte szavazás. A big statement. Mert erről fog majd szólni a következő videó, hogy a számítógépes szavazásokkal hogy manipulálnak. The big statement. We should go to paper ballots. You know, És igen, papír alapú szavazás kellene. France did. Franciaországban ez volt. They went to mail-in voting and it was all messed up. De ott is hát ugyebár a levélszavazások, meg minden, az minden el volt baszva ugyebár. What You can know be the done? amazing thing with the machines? So we have Tehát a gépekkel kapcsolatban, ami érdekes, the machines. They cost 10 times more. Paper ballot would cost 8%. tehát ez az, hogy a papír alapú szavazás, az még olcsóbb is. And they make paper ballots, they're all watermarked and everything else. They're very sophisticated. Vízjellel is meg lehet csinálni a papír alapú szavazásokat, meg minden komolyabban. But if you take a look, paper ballots, 8% the cost, and you're done by 9 o'clock in the De hogyha ugyebár papír alapú szavazást csinálsz, akkor az 8%-ába kerül az egésznek, vagy a számítógépes szavazás még 10-szer többbe kerül, nem is tudom miért, mikor annak kéne olcsóbbnak lennie, de mindegy. Hát ugyebár így, hogy tömjék a számítógépes haverjuknak a zsebét. evening, right? És ugyebár már este 9-re meg lenne a választási eredmény papír alapú szavazással.
Now we have these sophisticated machines that go. Itt vannak most már ezek a szuper, nagyon igényes számítógépek, meg minden. Goes up to heaven, it goes all over the Felmennek a mennybe, meg mindenhova. place and down and around. And they say, we'll need 2 weeks to figure out who the hell won the election. És most azzal jönnek, ugye már, hogy jaj, hát most 2 hét kell a szuper számítógéppel, 2 hét kell, mire rájövünk, hogy ki nyerte a választást, ugye már. Pillanat, mert ennek van-e továbbia, nem, ennek itt a vége. I think that's by design. Yeah, I do. I think it's very crooked. That's my opinion. Igen, és akkor még kérdezi Joe Rogan is, szerinted ez így van megtervezve, megszervezve az egész, és mondja Trump is, hogy hát persze, hát ez ilyen átverős az egész sztori. És akkor itt a vége 2.35-30-tól 37.44-ig. Jó. And the whole thing, but mail-in ballots are bad thing. But A levélszavazatok azok nagyon rossz dolgok. That certainly is a problem. Az tény, hogy ez alapvetően egy nagy probléma. Mail ballots are a problem. But every And other that- country, Ugye már hát erről is volt egy pár napja, és itt jött a videó, hogy már előzetesen levélszavazatokat leadták, ilyen központi gyűjtőhely van. A USA-ba azt már gyújtották is fel a démonokratáknak, ugye már beépített emberei az egészet. you know, is other voter countries, ID. yeah, a vote. De a legnagyobb probléma ugye már itt jönnek is vele, hogy a szavazóknak a személyje, hogy a démonokraták nem akarnak személyét kérni a szavazáshoz, hogy az utolsó ismeretlen migráns is tudjon szavazni. Azt is le tudják szavaztattatni saját magukra, hát ha el tudják megint lopni a választást Trumptól. Voter ID, how about Voter ID is the most bizarre argument that Yeah. I've never seen any. Hogy a választáshoz kelljen már személyi igazolvány, az egyik legabszurdabb, legbizarabb dolog, Buddy articulate in a way that's convincing. Because Why they- you- amit soha büdös életben nem tudott, hiába próbál körbe magyarázni, hogy miért jó dolog, hogy nem kell szavazó, vagy nem kell személyi igazolvány ahhoz, hogy szavazzon az ember az USA elnökére, why don't cheat? need voter. Well, de nem tudják, hogy hiába magyarázzák körbe, semmi értelmeset nem tudnak ezzel kapcsolatban mondani. Hát azért, mert csalni akarnak, ugye mondja Trump is. doesn't make sense any other way. I've tried. Persze, hát semmi más értelme nincs ennek, csak a csalás, hogy hát mi az, hogy ne kelljen már személy a szavazáshoz. Tried to straw man it, or I tried to steel man it rather. I tried to like look at it from a position like, why would you not want people to have ID? És próbáltam én is azért minden oldalról, másik oldalról is átgondolni, hogy mi lehet abban jó, hogy ne kelljen a szavazáshoz személyi. And a lot of the ideas are just ridiculous. És ezek az ötletek, ahogy magyarázzák körbe, ezek nevetségesek az ötletek. You need Gavin an Newsom. ID to get a driver's license. Okay, but here's now the next step. Gavin Newsom, one of the worst governors in the world. Na de következő dolog, hogy ezért Gavin valami az egyik legrosszabb kormányzója a világnak. And I used to get along, but I don't get along with him now because he's just too, it's just a whole con job. But Gavin Newsom, the other day signed a bill. Na ő pár napja aláírt egy törvényt, You are not allowed to ask a person, even ask hogy még be is tiltotta, hogy nem is szabad megkérdezni senkit, them whether or not they have voter ID. hogy van-e személyük, What could vagy be szavazóigazolványuk, vagy akármi. a charitable reason why anybody Because they would want want cheap. that? But that would be De miért akarják ugye valami? Hát csak a csalás miatt akarhatják ezt. the only thing that makes But sense. that's Hát igen, ennek az egyetlen egy dolognak van értelme, hogy csak azért nem kell személyi, hogy szét tudják csalni az egészet. taking it to the next level. Right. Na de vigyük el a következő szintre, magasabb szintre ezt a sztorit. Now, you have ID. The Democrat National Convention, when they had it the last time, I saw. Jó, neked van mondjuk személyed, és akkor legutoljára, amikor a Demokrata Választási Bizottságot is They láttam, had a sign, like a billboard, of the name of the person, where they live, how they live. hogy ott volt az emberről kiírva, hogy élnek, meg a nevem, meg minden adat ott volt róla. Who the hell their boyfriends are. Every single, it was at a big picture. That's for they have an ID, a big ID. It was hanging like you were a prisoner. És még mint a börtön raboknak, ez nem is tudom, vagy így ki volt aggatva minden egyes adata az embereknek. These massive cards, everything. And yet when it comes to the vote, in theory, Ugye már általánosságban mindenhol, mindenfelől, minden adatot elkérnek mindenkitől, amikor pont véletlenül az amerikai elnök választásról van szó, hát akkor még egy személy se kell hozzá. Okay? When you go to a grocery store, you give ID. Még ha egy sima boltba, egy élelmiszer üzletbe bemész, még ott is kb. Már személyét kell mutatni.
But for a vote, it's supposed to be a sacred thing. And De szavazáson ugyebár, aminek szent dolognak kéne lennie. it should be a sacred thing. No voter ID. Egyáltalán nem kérnek ugyebár személyit. Because they want to cheat. Hát azért, mert csalni akarnak. Well, it doesn't make sense in any other way. I've tried. Igen, mert ennek én is próbáltam minden egyes más oldalról megvizsgálni, meg átgondolni a dolgot, de semmi más, ennek nincs más értelme. Egyetlen egy értelem van ebben, hogy el akarják csalni a választást. To look at There's it. no other way. Nem lehet máshogy tekinteni rá, ugyebár. There's no argument that anybody's presented that makes any sense why. Igen, tehát senki az világon próbálja körbe magyarázni, hogy jaj, de hát ez ezért jó, meg azért jó, de semminek semmi értelme, mert csak mellé beszélnek. The funny thing, Joe, the Democrats, the people, És tudod mi a legviccesebb dolog? A demokraták, az emberek. they all think you should have it. Még maguk a demokrata szavazók is úgy gondolják, hogy hát azért a szavazáshoz kelljen más személyi. In other words, you should have Yeah. voting. If you go to the people, Mrs. Schwartz, Mrs. Smith, Mr. and Mrs. Jones, Sure. they say, of course, yeah. Democrats, they say yes. It's the politicians that don't want. Csak a politikusok nem akarnak, ugyebár a demokrata politikusuk nem akarják, hogy személyi kelljen a szavazáshoz. Right? Like Schumer and these guys, they don't want it. Because they want to be able to cheat. Because you know what? Mert hát ugyebár el akarják csalni a választást. Jó, és akkor oké, akkor ez a rész végre már megvan. Na, akkor egy csomó lesz még ebből. Ugyebár látjátok, itt azért nem egy gyűjtöttem ki, mikor múlt hétvégén megnéztem ezt a videót. Na, akkor jó, ez kész is. Joe Rogan Trump interjú. Most jövök mindjárt démonokrata módszerek a választási csalásra. Azzal a résszel ennek a kiegészítése, konkrét, aktuális, legfrissebb példákkal. Na de egyelőre akkor azt mondja, Joe Rogan Trump interjú a választási csalásokról. Ez így megvan. Folyt köv, mindjárt jövök következő kis videóval. Addig is, sziasztok!